Sziasztok! Sokan kértétek tőlem, én pedig nem voltam rest elkészíteni az újabb kamionos receptes videót, és ma kicsit engedek azon a nadrág szíjon, és 3 fenomenális ételt hoztam, ebből 2 nem egészen kalória szegény, kalória csökkentett, szóval igazi tracker étel. Az első az English breakfast, azaz az angol reggeli. Sokan ismeritek, nagyon egyszerű az elkészítése, nagyon ízletes. A második egy Monte Cristo szendvics, számomra meglepő, hogy mennyien nem ismeritek ezt az ételt. Ez bundáskenyér, sajttal, sonkával, egy kis pirított békönnel összesütve, baromi jó, nagyon ízletes, nagyon adja ez a kaja. A harmadik pedig viszont alkalmazható diétába, egy igazi íz- és színbomba, nem más, mint a tárkonyos raguleves. És mielőtt belekezdenénk a főzésbe, ezek azok az ételek, amiket én nem szoktam készíteni a tárkonyos ragulevesen kívül, mert ezek bizony szaglatosak a fülkében, tehát egy ilyen kis térben, és kegyetlenül csapkodnak. Ellenben a többi ételemmel, amire eddig próbáltalak benneteket rávenni, vagy megismertetni benneteket ezekkel az ételekkel, ezek bizony csapkodnak, szagosak, ugye rögtön több zsiradék, szalonna, kenyér, sütés, szóval ez már nem az az étel, amit én szoktam, hogy párolni, kevés zsiradék. Jó, tehát ebből induljatok ki, ezt is el lehet készíteni fülkébe, de én azt javaslom, feltétlenül használjál fedőt, mert különben itt katasztrófa lesz, a másik jobb ezekkel kiszállni. Ma kivételt teszek, és elkészítem nektek itt a fülkébe, hogy itt is el lehet. Kezdjünk neki. Készítsük el ezt az angol reggelit. 100 g gombát természetesen elhagyhatod, teszek alá egy kevés vizet, és egyszerűen megpárolom ezt a gombát. Egy kis kanál kókuszolajat beletettem a serpenyőbe, és már is előkészítettem finom, húsos békönt, ugyanazt, amit használtunk a Monte Cristo szendvicshez. Kezdek a békönnel, illetve hozzádobom, hát ez nem egy gyermekadag lesz, nem az az ízes magyar vagy épp spanyol kolbászra hasonlít, de ha már English breakfast, akkor legyen békönös. Azért nem is használok több békönt, mert ez bőven elég lesz nekünk. Ezt is szépen bele is szórjuk. És bizony feltűnhetett nektek, hogy használok fedőt. Ennél az ételnél kell, hiszen ez már csapkod, látszik is a fedőn, tehát ezeket jobb, ha kint készíted. És egyik oka, amiért én nem készítettem soha ilyen ételeket, mert ez bizony tönkrevágná itt a teljes fülkét. Nem mellékesen, ugye brutális a kalória tartalma, bár ezzel ma nem foglalkozunk. Nagyjából félúton jár a kolbászunk, koktélparadicsomot fogok hozzáadni, nagyjából ezt a 6 darabot, és végezetül tegyük hozzá a gombát, ami nagyon jól összeesett. Ha elkészült, egy picit megfonnyadt a paradicsom, a kolbászkánk megpirult, a gomba átmelegedett, akkor elzárom alatta a gázt, és hagyom egy picit pihenni, hogy ne csapkodjon nekem itt az étel, és kitesszük külön egy tányérra, és megcsináljuk gyorsan a tojást, illetve felmelegítjük a paradicsomos babot. Én most ilyet fogok használni. Van cukrozott és nem cukrozott verziója, tehát paradicsomos bab. Kis lapátkám segítségével pedig kiteszem ide a tojást, és teszek még ide mellé a babból is. Pirítós kenyérrel szokták még kínálni az angolok. Ha már tracker, az legyen tracker. Ez úgy gondolom, hogy fenséges, reggeli szigorúan. Fogok egy serpenyőt, nem teszek bele zsiradékot, és egy ilyen szép, ez egy vastagabb békön, egy szendvicshez egy jár, ezt először is megsütöm. Tegyünk mellé egy szelet finom, ízes sonkát, és egy picit őt is átpirítjuk. Az egyik kenyeremnek a felét megvajazom, 2 kocka kenyeret választottam, ez egy teljes kiörlésű kenyér, valaki egyébként majonézzel készíti ezt az ételt, én nem vagyok híve, én inkább a mustára szavazok. Ma cheddar sajtot választottam, nagyon ízletes, ráteszem szépen a sonkámra, így állunk most, majd a kenyér másik felére teszek egy kevés mustárt, ízlés dolga. Próbálkozhatsz úgy, hogy teszel vele csemegóborkát, salátát, jalapeno paprikát, szóval a főzés szabadsága ne felejtsétek el, az a miénk. Nem kell senkit másolni. Ez eddig ugye semmi nagy extra nem történt, készítünk most egy
bundás kenyeret, ide szépen beletesszük. Hát 2 tojás az durván elegendő egy ilyen szendvicshez. Majd felhevített serpenyőn beteszek egy nagyon kevés kókuszolajat, ami egyébként alapból zsír. Ugye kérdeztétek tőlem, tehát ez így néz neki. Ez a kókuszolaj, ahogy beleteszed, ez azonnal elkezd megolvadni. Megsült mind a 2 szendvicsem. Ezt így szépen ketté vágom. Ezt figyeld. Megolvad benne a sajt, a békön, sonka. Tökéletes. Szépen egymásra pakoltam, és már csak el kell fogyasztani. Jó étvágyat hozzá! Mai utolsó ételünk egy tárkonyos raguleves lesz, amihez azt ajánlom, itt a kamionba készüljél elő. Első körben én csináltam 500 g soványi marhahúsból húsgolyókat, van benne ízlés szerint só, bors, tárkony, snidling, reszelt fokhagyma, tehetsz bele piros paprikát és egy tojás, illetve egy evőkanál olíva olaj, kis gombócokat formáztam belőle vizes kézzel. Rendben, nézzük a zöldségünket. Van itt egy ekkora darab zeller, 2 kisebb fej vöröshagyma, egy karalábé, egy petrezselyem, sárgarépa, fokhagyma, és a színe miatt beleteszünk egy kevés pepperoni paprikát, húsleves kocka, só, bors, tárkony, ő megint csak ugye a snidling. Fogunk beletenni borsót, mivel nincs nálam friss vagy fagyasztott, így jobb hiány konzervet fogok hozzá használni, illetve majd fogjuk rajta sűríteni egy kis tejszínnel, joghurttal és liszttel. Kezdjünk neki, szereteljünk fel mindent, és utána kezdjünk neki a főzésnek. Egy evőkanál kókuszolajat felhevítek, 5 literes fazékban készítem az ételt, hozzáadom ezt a nagyjából 150 g sárgarépát, ezzel kezdek, mert szép színe lesz a levesünknek, ha a sárgarépával kezdünk. Picit átpirítom, majd rá fogom dobni a hagymát. Nem pirítom túlzottan sokáig, és nézzétek, milyen szép sárga lesz az olaj, és sokkal jobb íze lesz a sárgarépának. Hozzáadom a vörös hagymát. Kis lángon készítem az ételt, nehogy megégjen. Hozzá is adhatjuk a zöldségleves kockát, teljesen mindegy, mikor adott hozzá. Mivel kevés zsíradékot használunk, ismételten egy korty vizet adunk hozzá. Tegyük bele a jelen esetben kockázott zöldségeket, illetve összezúztam a fokhagymát. Adjuk hozzá a fűszereket, egy fél kiskanál himalájai só, később még tehetünk hozzá, szintén ennyi fekete bors, egy csapott kiskanál tárkony, egy jókora kiskanál snidling, szintén ennyi petrezselyem, a végén majd adunk hozzá frisset is, és ezzel szintén összeforgatom, majd ezt a mennyiséget felöntöm nagyjából 1,5 liternyi vízzel. Félúton jár a leves, engedjük bele a húsgombócokat. Természetesen készítheted nagyobbra, hogyha nincs türelmed ilyen piciket készíteni. Szépen beleengedjük, és ezzel is tovább főzzük a levest. Lassan elkészül a leves, be fogjuk sűríteni. Egy jókora pulpozott evőkanál, még egy kicsit adok hozzá lisztet. El fogok keverni egyszer kókusz tejjel, ez 100 ml, és diétázóknak mondanám, hogy 100 ml-ben van 76 kilokalória. Természetesen használhatsz tejszínt is, vagy ha nem akarod, akkor csak simán majd joghurttal. Teszek bele továbbá görög joghurtot, 60 kilokalóriát tartalmaz 100 g. Ebből szerintem ugyanannyit, mint a kókusztej, nagyjából ilyen elosztásban. Dobok bele egy csipet tárkonyt, továbbá friss petrezselymet szeletelek, és azt is teszek bele. És ezt most jó simára keverem. Ha úgy érezzük, hogy elkészült a húsgombóc, nézzétek, milyen pazar, már így ez az étel, nagyon jól néz ki, nagyon szép a színe. Elzártam alatt a gázt, és ide az edénykémbe, a tálkámba mertem ebből a levesből egy jó 3 merőkanállal, és ezt ismételten simára keverem, ez nagyon fontos, ugye a hőkiegyenlítés, és ezzel fogjuk szépen besűríteni. Jó simára kevertem, és akkor adjuk hozzá, vigyázzunk, ne csapkodjunk össze semmit. Elkeverjük
figyeljétek ezt a színeket. És ilyenkor derül ki, hogy jól dolgoztunk el. Szerintem tökéletes. Ha tennénk hozzá egy kis sáfrányt, akkor még szebb lenne a színe. Fantasztikusok ezek a zöld fűszerek. Az illata nagyon jó. Citrommal fogom kínálni. Egyet rottyantok rajta. Nagyjából 2 percig főzöm még ezt a levest, és elkészült. Hibátlan. Majdnem elfelejtettem. A borsó. Tegyük hozzá. Nem teszem bele az egészet. Nagyjából a felét ennek. Ez így 70 g-nyi borsót tettem még hozzá. Ennek úgyse kell sok. Nagyon jó, szép, sűrű, finom, illatos, színes kamionos leves. Hát ahogy én gondolom.